I walk a lonely road, the only one that I have ever known. Don't know where it goes, but it's only me and I walk alone. Na, itt vagyunk a Have Clan erőcsata második részeibe. Amikor is beállunk kempelni, hát kempelős csapat vagyunk mi. És akkor induljon a harc. Hát egyelőre nem látunk itt senkit. Talán, hogyha... Igen, megjelent egy 85-ös, szóval mi túl vagyunk, vagy hát inkább kempelünk, ha lehet, mert OI, KV2, ilyen heavy vagyunk, meg T-dékkel. Hát egyelőre csak a 85-ös látjuk, és ettől félünk, hogy lehet, hogy be fognak minket keríteni két oldalról. Na hát most már Dominik fölmerészkedik. Ő egy klántársnak a szempontjából látjuk most a videókat. Kap egy maflást, még egy figyelmeztető lövést kap, amiben is talált mind a kettő. Kilőtték a töltőit, amit már is megjavít. Hát rámegy a Cromwell, talán a T-37 is, az ellenfél elkezdte foglalni a bázisunkat. Na most Dominik kérte a segítséget tőlem. Mindig a Clan Teamspeak-en beszéltünk, elnézést ezért a taktikai megállásért. Elközben Eduard, azaz Idexis King szépen betolta a ellenséges tankot a vízbe. Na hát én itt úgy voltam, hogy rámegyek a Cromwell-re, belelők egyet, de hát nekem sikerült felborítnom. Nem tudom hogy, de sikerült így felállítni vízszint, elnézést függőlegesen. Azt ott majdnem én is megfulladtam. És akkor így már kettő tank maradt az ellenfélnél, egy OI meg ez a T-37-es. Mondtam Dominiknak, hogy hát akkor menjen, és szedje őket, ahogy csak tudjam. Mivel ő a gyorsabb, hát én nem érek oda semmiképp. Na lássuk, mi lesz ebből a fogócskából. Szépen bedurrant egyet, megvolt. Nem tudja kilőni, a T-37 ment a csapathoz. Szépen kilőjük, OI-ra lő. De igen, de lepattant. Hát sajnos képeket azt most nem tudunk mutatni, mert de sajnos nem készültek képek. Na hát lássuk tovább. Itt is talán ugyanaz a csapat, vagy nem tudom pontosan megmondani. Felállunk kempelni szokás szerint. Na lássuk mi lesz akkor, mert hát az ellenfélnél nagyon durván gyorsak vannak mind. És féltünk, hogy ne szétlőjenek minket a távolból. Például nekem is, én OI-val vagyok, nekem azon álca skill, amit ajánlok ilyenkor előre, álcaháló, álcafestés, periszkóp. Illetve a tanktól függően, ami még kell rá, skilleknek pedig van 6. érzék a parancsnoknak és full álca. Hát én ezeket ajánlom. Hogyha tényleg egy erőtankot akar valaki kihúzni magának, már ott látszik a T-37, elnézést ezért a kis hibáért. Megjelenik ismét a T-37 mindjárt. Azt hiszem. Igen, megjelent. Hát az a baj, hogy a csapatot, aki ki akart menni, fókusztűzre fogták, így nem tudtunk sok mindent csinálni. Na már. Bejöttek a bázisunkba és foglalnak. Hát mi ott a 3 AI, és igen, a két OI meg a 85-ös, elindultunk lefele. Aztán hát lőjük őket, az a baj, hagytunk low HP-n, amiért nem szerettünk volna magunkat ellövetni még egyszer. De két felőről támadnak be minket. A Jackson meg a T-34-85 védi ezt a felét, Dominik csak ráncolja az ellenséges járművet. Tehát kapott egyet, hát igen, muszáj a szembelévővel foglalkozzon. Az is kapott. Mindenki kap. Dominikot kilövik? Nem, de hogy nem tudom. Így kilövik, pedig ütközött minden, de sajnos nem jött össze neki. Az ellenséges T-37 ott volt a kiválóságjel, illetve kiszikzálték a Jacksonunkat is. Ez a baj, hogy mi már itt lassúakkal maradtunk. Nem baj, mert fölzárkódunk. Eközben kiszedtünk még egyet.
maradtunk 2 ellen. Idexis King szempontjából van most véve. Szépen kiszedem, úgy mondva. Aztán megyünk a Type-ra, mert féltünk, hogy elmegy, és akkor megkezd egy nagy kört, mint például, hogy mi elmünk be fog azt, ha valakit ott hagynánk a bázisnál, mondtam én. Hát de a Type-nak nem volt annyi ez, hogy elfusson, megállt itt. Levente előtte magát be mellé, és én így nem tudom hogy, de eltaláltam. Másik nem tudom hogy lőtt mellé. Itt a csatában vagyunk, ugyanaz a pálya, mint amelyiket láttátok az előző, de más csapattal. Nos hát, itt hídnál akartunk védekezni, de nem jött össze, meglátjátok, azért nem mondom el, hogy miért nem jött össze. Hát igen, szokásos, inkább heavy felállással vagyunk ismét. Hát igen, kicsit előre ment Dominik. Hát fókuszol oda, mert mi elindultunk közben a hídon. Ő meg fölment a helyre, hogy nehogy háborújének, mert nem láttunk a hídnál egy ideig senkit. És akkor most ő is ott van a Skoda, ami lesz. Szépen durrant bele egyet, szép volt Dominik. Ott van a Sherman Jumbo, elég páncélzott kis fenevad. Elrontja, rájön egy Dominikra, oké. Egyiket el is hozta szépen. Azzal pattintja a T-34-jel. Na most mi lesz? Belelő egy ilyet, szép volt. Még egyet talán? Nem tudom. De mutatja a tornyát, szép volt. Belelőbb még egyet, aztán mi ott heavikkel voltunk 2 trollgán vagy 3, ott szépen hoztuk őket. És így nem volt esély, mert beállt a gyorsak ember, és így majdnem egylőéseztük az egészet. Szóval erre szerintem oda kellett volna figyelni egy jó klánnak, hogy gyorsakkal ne kempeljenek. Hát nem tudom mit is gondoltak, hogy heavikkel elindulunk, hát de úgy adta Isten, hogy elindultunk éppen. Na most rájön a Jumbo Dominikra. Be is üti, és Dominik aztán szépen kiszedi. Na hát ennyi volt a... úgymond az erőcsata. Aztán még lesz. Hát mondom, küldjetek videót, hogyha van. I walk this empty street on the boulevard of broken dreams, where the city sleeps and I'm the only one. I walk